A Lele Fitness és Küzdősport Egyesület egyik edzését látogattuk meg, akik a régi kisiskolában leltek otthonra. A közelmúltban számos megmérettetésen és versenyen vettek részt a versenyzőikkel, ahol nagyon szép sikereket értek el. Hogyan sikerült ezt a helységet találni? Lele felsőről kerültünk ide, az önkormányzat jó voltából, bent vagyunk a városközpontban, a gyerekeknek a közlekedés szempontjából mindenképpen biztonságosabb, illetve gyorsabb, könnyebben megközelíthető. Ezúton is szeretnénk ezt megköszönni, hiszen a szakosztályunkat majdnem a megszűnés fenyegette. Mióta foglalkozol ezzel a Küzdősport Egyesületen? Mikor alakult és hány tagja van ennek most jelen pillanatban? 2008-ban alakult az ökölvívó szakosztály, jelen pillanatban több mint 50 fő a taglétszámunk, ebből körülbelül olyan 30-32 fő az, aki aktívan edz, ebből több mint 20 fő, aki rendszeresen versenyez. Hogyan kell elképzelni ezeket a felkészüléseket, edzéseket? Heti hányszor jönnek le a gyerekek, mennyi ideig tartanak ezek a foglalkozások? Ez egy súlycsoportos sportág lévén itt majdnem mindennapos foglalkozásról beszélünk. A legkisebbek azok, akik kevesebbet jönnek, ők heti 3-szor. Viszont a serdülő korosztálytól felfelé már mindenképpen ez egy mindennapos elfoglaltság. Van segítséged, hogy egyedül edzed ezeket a gyermekeket? A volt versenyző, most már felnőtt korba lépett, Székely Csaba. Ő az, aki segít nekem itt az edzések vezetésével, hiszen mikor mi edzőtáborba utazom bizonyos korosztállyal, vagy versenyen vagyunk, akkor itt az itteni foglalkozásokat ő vezeti le. Olvashattuk a sajtóban, hogy számos szép eredményt értetek el az elmúlt időszakban. Országos bajnokságra gondolok, a olimpiai reménységek tornájára, illetve egyéb kupákra, versenyekre, régiós versenyekre. Mi a titok? Mi rejlik abban, hogy egy ekkora településről ennyi gyermeket össze tudsz szedni, és ilyen sikereket értek el? Azt, hogy mi a titok, ezt tulajdonképpen én nem tudom megfejteni. Én azt gondolom, hogy ha kívülről nézném, akkor talán ennek az egyesületnek egy kicsit a családias légköre az, ami egy kicsit meghatározhatja ezeknek a gyerekeknek az eredményességét, hiszen itt azért sokkal jobban átlátjuk a mindennapjaikat. Gondolok itt a civil életükre, az iskolai tanulmányaikra, illetve még akár esetlegesen a családi problémáikra, és tudjuk, hogy ki mennyire terhelhető. Igazából, hogy ennek mi titka van, ezt még nem tudom. Miért választottad éppen ezt a sportot a sok más lehetőségek közül? Részben önvédelem, részben pedig fogyás, illetve erőlét szerzése céljából. Mióta versenyzel itt a kötelek között? 2014. szeptember óta. Milyen versenyeken vettél eddig részt? Országos bajnokság, európai, illetve gondolok a kupákra is. Voltam 2-szer magyar bajnokságon, mind a 2-szer sikerült megnyernem, egyszer 46 kg-ban, egyszer 48-ban, illetve egyszer voltam diákolimpián második helyezett, és egyszer első helyezett. Hogy néz ki egy heted, vagy egy iskolanapod így az elfoglaltságok tekintetében, hogy iskola után mennyi edzéssel jár, illetve hogyan tudod ezt összeegyeztetni a tanulással? Versenyidőszakban hetente 5 edzésünk van, minden délután 5-től. Ugye ez mellett tanulok, iskolába járok ugyanúgy, de sikerül összeegyeztetni. És hogyan kell elképzelni egy verseny hétvégét, amikor te boxolsz? Ezek a versenyek hogy épülnek fel, gondolom több napos megmérettetések? Igen, több napos megmérettetések, odaérünk, megvan a mérleg, az orvosi vizsgálat, ezután sor kerül a sorsolásra, illetve a párosításra, és ott dől el, hogy ki kivel boxol. Egy verseny előtt milyen felkészülési időszak előzi meg? Legtöbbször ugye súlyt hozunk, iskolázunk, rengeteget kesztyűzünk, hogy ne szokjunk el ugye tőle, és így tudjunk teljesíteni a versenyen is. Mint tudjuk, a Lele Fitness és Küzdősport Egyesületen kívül a régiós válogatott mellett is edzőként tevékenykedsz. Hogy illeszkedik ez a te munkádba, illetve hogy jött ez a felkérés, és van-e egyéb más hely, ahol még helytállsz? Most jelen pillanatban ezeknek a feladatoknak próbálok meg megfelelni. Volt, amikor még ennél több feladatkör is tartozott a tennivalóim közé. Ez most erre a 2-re szűkült, de így is ez elég szoros napirendet igazából folyamatos elfoglaltságot követel. Hogyan bírjátok ezt a tempót, hiszen olvashattuk, hogy nagyon sokszor versenyek között a felkészülésre már alig jut idő, illetve szinte minden hétvégén versenyen vagytok. Hogy néz így ki egy ilyen felkészülési időszak, illetve egy ilyen versenyritmus, mennyire vesz igénybe benneteket, a gyermekeket? Még a gyerekek csak valahogy ezt tudják viselni, hiszen korosztályokra bontva vannak ők főleg lefoglalva, illetve leterhelve. Viszont nekünk itt mind helyileg is
és időben is nagyon-nagyon szoros a beosztásunk, hiszen például ma még itt tartunk edzést, körülbelül 9 óráig zajlanak a mai edzéseink sorba, hiszen ugye a terem mérete miatt itt egyszerre nem lehet mindenkit mozgatni. Nem is tudnánk, hozzáteszem, ez egy egyéni sportág, ez egy nagyon jó kis csapat, de azért mégiscsak tekintve, hogy ez egy egyéni sportág. Egy edző, illetve egy segédedző nem tud ennyi gyerekkel foglalkozni egyszerre, úgyhogy több edzési időpontról van szó. Holnap reggel viszont már a Székely Áronér megyek Egerbe, aki a válogatott táborba szerepel, úgyhogy minden napra jut valami feladat, és az ország különböző pontján. Térjünk is rá egy kicsit a versenyekre, így hogy már említetted. A hölgyek között az országos bajnokságon 7 versenyzővel indultál, és mint olvashattuk, mind a heten döntőt boxoltak. Hogy néz ki ez a mezőny, illetve ez a verseny hétvége, vagy mondhatom ezt a több napos versenyt, hogy épült fel ez? 4 napos a hölgyeknél az országos bajnokság, egyenes kieséses rendszerben működik. A hölgyek mezőnye még nem érte el a fiúk szintjét létszámban, illetve technikai tudásban sem. Még elmarad, viszont nagyon dinamikusan fejlődik, és én azt gondolom, több edző kollégával karöltve, hogy itt 1-2 éven belül abszolút utol fogják érni a fiúkat. A régiós válogatottak is vannak a gyermekek között. Ők hogy értik el ezt az eredményt, illetve hogy kerülhetnek be ebbe a válogatott kerettagságba? Tulajdonképpen a régiós válogatott ugye a 3 megye legjobb sportolóiról lévén szó. Itt azért ugye súlycsoportos sportág lévén, illetve korosztályra lebontva megvannak a legjobbak, akik országos szinten is legalább az első 4-ben vannak. Nálunk, aki régiós válogatott, azt mondhatom, hogy az országos szinten is benn van az első 2-ben. Olvashattuk azt is korábban, hogy olimpiai reménység tornáját is nyerte egy versenyződ. Mondjuk el a nézőknek, hogy az olimpiai reménység tornája ez tulajdonképpen mit akar, ugye olimpiai sportág a box önmaga. Hány gyerek közül került ki győztesen ez az ifjú? Ő ugye a magyar válogatott tagjaként utazott ki, miután megnyerte az országos bajnokságot, majd a válogatott edzőtábor többszörös keretszűkítésén ő maradt az első számú induló. Így került ki az olimpiai reménységek tornájára, 36 ország résztvevője közül került ő ki végén győztesen. Év végéig milyen versenyek várhatóak még, illetve hogyha így össze tudnád foglalni az egész évet, akkor mik voltak a legnagyobb eredmények, amiket elértek a versenyzőid? Rendkívül eredményes éven vagyunk túl. Ugye el tudtuk foglalni ezt a termet, innentől kezdve a létszámunk is dinamikusan fejlődött, és a felkészülési rendszert is sokkal szorosabbá tudtuk vonni. Ennek köszönhetően mindjárt a Diák Olimpián óriási sikereket arattunk, ott az ország 3. legjobb serdülő csapataként végeztünk, tekintve azt, hogy 147 aktív egyesület van az országban, szerintem a 3. hely ez egy eléggé megsüvegelendő dolog, mi legalábbis óriási sikernek éltük meg. Igazából még, amit mindenképpen ki tudok emelni, 10 darab magyar bajnoki érmesünk van, ami azért azt gondolom, hogy sokkal nagyobb kluboknak is a becsületére válna, valamint most már a csapatpontversenyben, országos versenyeken, illetve nagy versenyeken is mindig az első 3-ba végzünk, és többször is nyertük már meg a csapatpontversenyt, tekintve, hogy ott volt egy Vasas, egy Paks, stb., egy Kaposvár, ezek nagyon-nagyon komoly eredmények. Hogyan kerültél kapcsolatba a boxszal, illetve miért választottad ezt a sportágat? Egy iskolai toborzó után megtetszett, és így kezdtem el. Mi tetszett meg benne pontosan? Hogy vetted rá magad, hogy ezt a úgymond férfias sportot választ? A csapat összetartása tetszett, az, hogy sokat kell dolgozni, és ennyi. Mióta jársz ide leedzeni a többiekkel, illetve lépsz be a szorítóba? Fél éve kezdtem el magát a sportágat, és szeptember óta versenyszerűen boxolok. Milyen versenyeken vettél eddig részt, és milyen eredményeket értél el ezen? Egy nemzetközi Paks kupán vettem részt szeptember elején, ott második helyzet lettem, és az országos bajnokságon is második helyzet lettem. Hány induló volt ezeken a versenyeken, hogy kell elképzelni ezt a nézőknek? A Paks kupán ott 3-an voltunk, országos bajnokságon pedig 4-en voltunk egy súlyban. Korosztályban, illetve súlycsoportonként hogyan történik a versenyzők elosztása? Én 48 kg-ban indultam a Paks kupán, országos bajnokságon pedig 50 kg-ba serdülők között. Idén még milyen versenyek várnak rád? Mikulás kupa, amiről tudok, és szerintem még lesz előtte is, de azokról nem tudom, hogy mikor. Milyen versenyek várhatók még ebben az évben, az év végéig? Több mint 30 versenyeseményen vagyunk túl. Jelen pillanatban már úgy mondom, hogy már csak 3 eseményünk van vissza ebbe az évben, és még egy felkészítő összetartó edzőtábor.
és tulajdonképpen a karácsony előtti hétben tesszük le a lantot, és állunk le 1-2 hét szünetre. Ahogy mondtad, nagyon sikeres éven vagytok túl, illetve lesztek túl most már pár héten belül. 2017-re nézve milyen megmérettetések várnak rátok? 2017-ben még nincs kész teljesen a versenynaptár, szintén 30 fölötti versenyeseményekkel kalkulálunk, illetve nagyon szeretnénk egy lelekupát rendezni. Régebben hagyományteremtő jelleggel sorozatban rendeztük ezeket a versenyeket, most egy pár év kimaradt, de nagyon sok helyi versenyző, és szerintem szeretnék magukat megmutatni helyi szinten is. Említetted, hogy önvédelemből is választottad ezt a sportot. Tisztelnek a fiúk ezért a box teljesítményért, illetve az elért címeidért? Igen, azért kapok tiszteletet, meg nem úgy kezelnek, mint a többi lányt általában. Miben különbözik ez, miben nyilvánul meg? Sokszor nem úgy beszélnek velem, nem úgy kommunikálnak velem, nem úgy viselkednek, teljesen más. Te most már így a box szerelmese lettél, mondhatjuk nyugodtan. Ajánlanád-e más iskolásoknak, akik még nem döntötték el, hogy milyen sportot szeretnének küzdeni a tanulás mellett? Igen, mindenképpen, akár versenyszinten, akár hobbi szinten is, mert teljesen jó elfoglaltság, teljesen jó testedzés, feszültséglevezetés, vagy akár erőnléti edzés is. Te ajánlanád-e ezt a versenysportot a többi barátnőidnek, lánytársaidnak? Igen, nagyon szeretem ezt a sportágat, mert nagy a kitartás bennem, és minél többet szeretnék elérni. Mozgass, oda bal, szűken, Dávid, gyerünk! Szűken, boxoljál össze, szeretnél hozzám, igen! Borzasztó sokáig. Igen, ma így elmutatom, hogy hogy néz ezt így. Szép, jöjjön! Utána nem kapolj, azért megcsináltál egy szépet, nem keményen még egyszer. Az szép, így van. Hozgatok ballal, készítsd el. És vissza bal, latány, erősülj, latány, kell kivégezni. Erőj, jön a kezed, szép, aktívabban, kisebbet, többet, jó? Erőj. Nem kaptad Dávid, lazán készítsd, ne erőködj, az az Attila stílusa, lazán, szép szűk valókkal érjük el, nem érted el, most meg a támogatják. Legyen meg a ritmus sorában, erről van szó, ne erőködjél, így van. Igen, gyerünk. Hol a kezed? Támad, nem áll meg. Ön a kezed. Ön a kezed. Szép, Attila lesz szép. Legyél meg így. Erőködj. Lazán, ön a kezed, Dávid. Erőködj. Szép szűken, Dávid, ne hajogass el! Legyenek szűken! Hogyan tudod a gyerekeket meggyőzni, illetve meg kell győzni őket egyáltalán ez mellett a sport mellett, hiszen most rengeteg vetétás van ebben a mai korban, illetve tudjuk, hogy a gyermekek most már a sport helyett más elfoglaltságokat választanak az iskolai idő után. Én egyáltalán nem szeretném őket meggyőzni. Én megkedveltetni szeretném ezt a sportágat velük,
és innentől kezdve azt gondolom, hogy itt a csapatban tapasztalható légkör az, ami bevonza őket a versenyzés világába, és én azt gondolom, hogy akit egyszer ezzel tényleg sikerült megfertőzni, ő végleg megfertőződött. Befele lépek bal, jó? Például ezek ilyen precíziós mozgások, rövid volt a bal láblépés. Hosszúban, csípőt ráfordul, jó? Kiveszem magam, fogadom bal, horog jobb egyet. De jobb lábadon súly. Bal jobb, és pontatlan, laza vád. Több csípőt kérek a fogadóban. Így van.